Sziasztok! Én Renátó vagyok, és ez pedig itt a Xiaomi idei abszolút csúcsmodellje, a Xiaomi 14 Ultra. Idén Európában nincsen Pro modell, az Ultra van helyette, és ebben benne van minden, amit jelenleg a Xiaomi tud. A videóból kiderül, hogy milyen lett ez a csúcskészülék. Kezdjünk! A csomagban fullos tartalmat kapunk: SIM-tű, kézikönyvek, egy áttetsző tok, majd a telefon egy papírban, végül pedig egy 90 wattos töltőadapter és a hozzávaló töltőkábel van a telefon mellé csomagolva, tehát minden van, ami kellhet. Nézzük meg a telefont. A hátlap műbőr, aminek nagyon kellemes a tapintása, és nem csúszik, nagyon szuper így kézben tartani a telefont. A kamerasziget hatalmas, majdnem a fél hátlapot elfoglalja, viszont nagyon praktikus, mert egykezes használatkor az ujjaddal így meg lehet támasztani a telefont, és így nagyon stabilan fogható kézben a telefon. A keret alumínium, amivel nincsen semmi baj, csak egy kicsit furcsálom, mert a többiek ezen a szinten már titánnal próbálkoznak. Az előlap esetén pedig a Corningot lecserélték, nem Gorilla Glass, hanem a Xiaomi csinált egy sajátot, Xiaomi Shield néven, állításuk szerint ez 10-szer törésállóbb, mint a Gorilla Glass Victus. A kijelzőn gyárilag egy plusz fólia is van a további védelemért. A készülék tetején egy hangszóró van, jobb oldalon a gombok, alul a hangszóró párja, az USB-C port, valamint a SIM tálca. A telefon méretes és van súlya is rendesen, 220 g. Vízállóság terén természetesen IP68 szabványt kapunk, így a víztől sem kell félteni. Hatalmas a telefon egy nagyon minőségi kidolgozással, én nem találok rajta semmi kifogásolni valót. A kijelző az egy elég komoly darab, VQHD Plus felbontású LTPO AMOLED panel, 3000 nites maximális pontszerű fénysűrűséggel, ami elég derék. A szín megjelenítése is top, 68 milliárd színt tud mutatni, 12 bites ugyanis a panel, képfrissítésben pedig akár 1 Hz-ig is le tudja csavarni magát, bár leginkább 10 Hz-en ketyeg statikus tartalom esetén. Van HDR10+, Dolby Vision és Ultra HDR támogatás is. A QHD felbontás ezen a képernyőn 522 ppi-s pixelsűrűséget jelent, szóval brutál éles a képe, a színek pedig nagyon szépek, és nagyon-nagyon gyönyörű a mozgás megjelenítés, a kontraszt, minden nagyon jó. Amit nézünk rajta, tuti, hogy az egyik legjobb kijelzőn tehetjük meg. A mindig bekapcsolt kijelző funkció pedig intelligensen is tud működni, zsebben például kikapcsol, hogy spóroljon egy kicsit az árammal. Ez a panel remek, és az egyik legjobb, ami 2024-ben telefonba került. A kijelző alá építették az új lenyomatolvasót, ami gyorsan, pontosan feloldja a telefont. A hangzás kiemelkedően jó, a mélyek, a közép és a magas tartományok is gyönyörűen szólnak, valamint van Dolby Atmos és Hi-Res audio szabvány is. Hardwareből is beletették a jelenleg elérhető legjobbat, Snapdragon 8 Gen 3 van benne. RAM-ból 16 GB van, plusz a virtuális, tárhelyből pedig 512 GB-os UFS 4.0-ás tároló került beleépítésre. Csúcs erő van a telefonban, minden gondolkodás akadás nélkül megy nyilván. A teljesítményteszteken a legjobb telefonok között van, akár CPU, akár GPU fronton nézzük, épp úgy, ahogy a Ray Tracing teszten is. A stressz teszten a csúcs telefonok között nagyon jól szerepel, a 68%-os stabilitás ezen a szinten kiemelkedő érték, szóval a hűtés nagyon jól dolgozik benne. Más kérdés, hogy a stresszteszt alatt a telefon annyira forró, hogy nem lehet kényelmesen kézbe venni, de normál használat esetén ilyen nincsen. Minden a szempillantás alatt történik az oprendszerben, a játékok esetén pedig minden maximális beállításokon fut, bármilyen akadás vagy frame drop nélkül. Van egyébként egy Game Booster funkció is, ami még tovább javít a képkocka számokon, játékok alatt pedig csak langyos a telefon, szóval hardveresen szerintem csillagos 5-ös. Adatkapcsolat fronton is teljesen naprakész, Dual Nano SIM, valamint eSIM lehetőség, Wi-Fi 7 is van, Bluetooth-ból is az 5.4-es van benne, az USB port is 3.2 Gen 2-es, szóval mindenből a maximum. Van egyébként infra is benne, így távirányítónak is használható, a kameraszigetbe került beépítésre. A telefonbeszélgetések minősége, a hálózati vétel, a GPS vétel mindig jó volt, itt nincs mivel belekötni, ez hozza a maximumot. Szoftver. HyperOS operációs rendszer Android 14 alapon. Ez egy nagyon hasonló rendszer, mint a MIUI volt, ránézésre inkább ugye csak a skin változott, néhány animáció és néhány helyen egy kicsit átrendezték, de nagyjából ugyanaz, mint korábban, bár tudjuk, hogy elvileg
az alapjairól újra van írva, elvileg sokkal-sokkal hatékonyabban működik, mint a korábbiak. Személyre szabható, stabil rendszer ez, rengeteg funkcióval. A szokásos funkciók jól működnek, mint például az oldalsáv, valamint a lebegőablakok, vagy az osztott képernyő is, a már megszokott módon használható. Osztott képernyőre még lebegőablak is rámehet, tehát összesen 3 alkalmazást tud egyszerre megjeleníteni. AI fronton van lemaradva a Google és a Samsung mögött, a legutóbbi frissítéssel jött rá valamilyen AI, proaktív intelligencia néven, de ez még csak béta, és nem jöttem rá, hogy ez pontosan mit tesz, de elvileg az appokba is beépül. A menüben AI feliratozást láttam, de ezt sem tudtam kipróbálni jogosultság hiányában, béta tesztelőnek kell lenni hozzá ugyanis. A rendszer remek, jól használható, gyors, okos, tényleg személyre szabható, és a frissítések is gyorsan jönnek rá. Márciusban már a márciusi biztonsági csomag volt a telefonon. A frissítések egyébként 4 évig fognak érkezni a szoftverre, és 5 évig kapja meg a telefon a biztonsági patcheket. Előre telepített appok azért sajnos vannak rendesen, Booking, Facebook, TikTok, LinkedIn, Netflix és Spotify, valamint az AppMall az első indításkor tényleg mindenféle hülyeséget rád akar beszélni, de egyrészt azokat nem kell elfogadni, előbbiek pedig törölhetők. A HyperOS-ről majd fogok készíteni egy bővebb bemutató videót, az majd itt fent lesz látható, hogyha elkészül. Üzemidő. 5000 mAh-órás aksi került a telefonba, ez egy napos üzemidőre bőven elég átlag felhasználás mellett. Egészen sokat használtam a telefont, és minden nap még maradt benne ilyen 30% körül lefekvéskor, ami jó érték intenzív használat mellett. A fő fogyasztó egyébként a kamera, hogyha nagyon sokat kamerázol, videózol, akkor viszont a nap végére le fog merülni. A szabványos PC Mark üzemidő teszten egy jó eredményt ért el a csúcstelefonok között, a konkurensekkel körülbelül pariban van. Tölteni viszont 90 watton tud vezetékesen és brutál 80 wattos teljesítménnyel vezeték nélkül, és van 10 wattos visszatöltés is. A teljes feltöltés vezetékesen mindössze 35 perc, ami szuper érték, bár nem csúcs. Na de nézzük a fő lényeget, a kamerákat, amiket a Xiaomi legendásnak hív. A méretes kameraszigeten 4 kamera van, és ezek mind csúcs hardverek. Az elsődleges, az ultraszéles és mindkettő telefotó is 50 megapixeles felbontású, az elsődleges ráadásul egy 1 incses szenzorméretet kapott. A telefotó 10 centiről is tud makrozni a speckó úszólencse kialakítása miatt, és 3,2-szeres optikai nagyításra képes, míg a másik 5-szörös optikai zoomot tud és 30 centiről tud fókuszálni, a kamerákat pedig egy 3D-s LiDAR segíti a fókuszban. A kamera szoftvert és a kamerák színkezelését a Leica finom hangolta, az optikai rendszer is a Leicától van. Az elsődleges szenzor előtt egy változtatható fényerejű optika van, ami elég menő és komoly, természetes bokeh-hatás érhető el vele, akárcsak a nagy kameráknál. Az előlapon pedig egy 32 megapixeles kamera teljesít szolgálatot, sajnos csak fix fókusszal. A kamera appa szokásos, és most is megvan a kétféle Leica képfeldolgozási lehetőség, a telt színek vagy a valóságosabb színreprodukció. A használata nagyon intuitív, a makromódok pedig automatikusan kapcsolnak, de lehet játszani, hogy az ultraszélessel vagy a telefotókkal makrózunk. A kameramódokból tényleg annyi van, hogy abból körülbelül egy külön videót is lehetne forgatni. Videóknál van Master Cinema mód, de rendezőmód is. A Xiaomi a bemutatón megmutatta, hogy konkrétan filmet forgattak ezekkel a telefonokkal, az eredmény nagyon meggyőző. Én sajna nem vagyok filmes, így nem tudtam érdemben kipróbálni ezeket a módokat, nyilván Master Cinemában egy kicsit ilyen filmes külsőt kapnak a felvételek. Van Superhold mód is, valamint természetesen manuális Pro mód. Van Dolby Vision képes videófelvétel is, brutál HDR-rel, valamint intelligens zajcsökkentés is a mikrofonhoz. Tényleg, hát rengeteg a funkció. Mivel ez most egy eléggé speckó kamerás telefon, így rátettem a fotók beállításait is a képekre, valamint egymás mellé is tettem fotókat a jó összehasonlíthatóság érdekében, így az is látható, hogyha a színkezelés nem egyforma a kamerái között. De gondolom azt nem kell ecsetelnem, hogy a fotók a legjobbak között vannak egy telefontól. Az elsődleges felvételei remek minőségűek, a fotók részletesek, gyönyörű színekkel, jó dinamika tartománnyal és kontraszttal dolgozik a készülék, de szerintem
szerintem ez senkinek nem is lehetett kérdés. Van kétszeres szenzorzoom is, gyönyörű végeredmények kaphatók úgy is. Az ultraszéles felvételei is nagyon rendben vannak, dinamika, színek, részletesség terén is jó, és jó nagy a látószög. A kisebbik telefotó felvételei kiemelkedően jók, minden körülmény alatt konzisztens, nagyon szép színekkel, élességgel és részletességgel dolgozik, és a nagyobbik 5-szörös zoomos egységről is csak ugyanezek mondhatók el, sőt megkockáztatom, hogy ezek a legjobb telefotókamerák, amiket valaha is láttam. Ráadásul mindegyik autofókuszos, így remek közeli képek készíthetők mind a kettővel. Egészen 120-szoros digitális zoomig is el lehet menni, meglepően jó végeredménnyel, de 10, max. 30-szoros zoomig érdemes használni szerintem, azok a képek még nagyon szuper minőségűek, és én biztos vagyok benne, hogy itt az S24 Ultrát meg tudja fogni a 14 Ultra. A portrék kiemelkedő minőségűek, nagyon jó a háttér elválasztás és a bokeh hatás, bár ez nem is csoda az eleve nagyméretű szenzor miatt. A szoftveres Leica portré stílusok most is elérhetőek, egyébként natívan 23, 35, 50 és 75 mm-es portrék érhetők el. A selfie rész az, amiben nem kiemelkedő, itt inkább átlagos. Alapvetően jók a képek, de az expót nem mindig találja el, és részletből is lehetne több, selfie terén vannak ennél jobb telefonok. Éjszaka automatikus éli móddal gyorsan készülnek a képek, jók a színek, a fehér egyensúly és a részletesség is. Eléggé top minden téren, biztos, hogy a legjobb 3-ban van a teló. Az ultraszéles valamelyest lágyabb és sötétebb, de összességében rendben vannak a fotói, de itt nem mondanám azt, hogy wow. A 3,2-szeres telefotó éjjel is brillírozik, remek képek készülnek vele. Az 5-szörös pedig szinte ugyanez, de egy kicsit melegebb színkezeléssel, emiatt ez kevésbé tetszik. Videók terén 8K30 képkocka a maximum, de a szokásos 4K30 képkockában forgattam, és a videókkal nagyon elégedett vagyok, sok a részlet, szépek a színek, szép a mozgás megjelenítés, remek a dinamika tartomány, de összességében az iPhone-ok videós szintjét azért talán még mindig nem éri el. A stabilizálás is remek, séta közben nagyon jól kiegyenesíti a mozgásokat. Az ultraszéles felvételei jó fényviszonyok között abszolút korrektek, de a wow faktor itt is elmarad. Éjszaka viszont jóval sötétebbek és zajosabbak, lágyabbak, eléggé középszerűek a felvételei. A telefotók azok jól működnek nappal, remek részletesség, színek és dinamika jellemzi őket, továbbra is folytatódik a kiemelkedő szériájuk. Ellenben éjszaka azért lényegesen zajosabbak és lágyabbak a felvételek, de azért bőven használhatók így is, ráadásul elég jól megkínoztam őket, mert gyorsan mozogtam velük. Aki pedig még inkább kihasználná a fotós képességeket, van egy Photographic Kit a telefonhoz, egy markolat, egy 67 mm-es adapter a kamera köré, valamint egy bőrtok képezi a részét. Ezekkel plusz kamerás kezelési lehetőségeket kap a felhasználó, van több állású fotógomb, zoomgomb, ráadásul plusz üzemidőt is kap így a telefon, mert a markolatban egy aksi is beépítésre került, ami tölti a telefont a használata közben. Laci videójában láthatjátok ezt a kitet, de ezt egyébként itthon hivatalosan nem lehet majd kapni, szóval a beszerezhetőség az bonyolultabb lesz. Szóval az összegzés. Remek csúcstelefon lett a Xiaomi 14 Ultra, ami tényleg az ultrák ultrája Xiaomi berkeken belül, de az ára is 600 000 forint. Igaz, most így megjelenéskor egy fotónyomtatót is adnak mellé ajándékba, valamint 6 hónapos kijelzőcsere garancia is jár mellé, 2025. február 28-ig megvéve, hogyha esetleg véletlen betörne a kijelző. Egyértelműen az S24 Ultrára vagy az iPhone 15 Pro Max-ra céloz, ezek a leginkább hozzá közel álló konkurensek. Az, hogy melyik a legjobb kamerás telefon, hát így nehéz eldönteni, igazából egymás mellé kellene tenni mindegyiket, de majd a Laci össze fogja mérni az S24 Ultrával, majd a videóját ide beteszem fentre. Ránézésre az biztos, hogy a top 5-ben van a telefon, és igazából nincsen kifejezetten gyenge oldala, talán esetleg a selfie kamera. De mind a kialakítás, mind a kijelző, mind a hardware, mind az üzemidő és a töltés első rangú, a szoftver is jó és jól támogatják, a kamerák pedig összességében kiemelkedőek. Igazából mi kell még? Tehát ultra minden téren, de tényleg az ára is az. Rengeteg pénz, 600 000 forint egy telefonért, de sosem volt olcsó a legjobb. Hogyha az egyik legjobb mobilt keresed a piacon, és kifejezetten fontos a telefonban a kamerák minősége, akkor mindenképpen tedd fel a listádra a Xiaomi 14 Ultrát. Nekem nagyon tetszett, és jó szívvel ajánlom annak, aki tud, és ki szeretne ennyit adni egy telefonra. Te
Mit gondolsz az új Xiaomi 14 Ultráról? Mit hiányolsz belőle? Beszéljük meg a komment szekcióban. Köszönöm szépen a figyelmet, hogyha tetszett a videó, akkor kérlek lájkold, és iratkozz fel a csatornámra, hogyha kíváncsi vagy még hasonló tech tartalmakra. Köszönöm szépen még egyszer is, legyen szép a napotok, sziasztok!